Sziasztok srácok! A mai videó egy nagyon-nagyon-nagyon izgalmas videó lesz, ugyanis december elején, ilyen 10 nem tudom hányadika körül megvásároltam egy csomagot. Mégpedig egy DNS csomagot, ami azt fogja nekünk megmutatni, hogy honnan is származunk. És ez már nagyon-nagyon régóta vágyam volt, kíváncsi voltam, hogy igaz-e, amit tudok, meg stb. És akciós áron ilyen 15 000 forint körül volt a csomag. A MyHeritage szolgáltatótól vásároltam meg ezt a csomagot. Jött a karácsony, jöttek az ünnepek, nem igazán volt időm visszaküldeni, és végül is január 8-án küldtem vissza a csomagot, és most érkeztek meg az eredmények. Még Black Friday-en rendeltem meg ezt a DNS tesztet, amit ideje lenne visszaküldeni, mert csak szalad az idő, és sose fog visszaérni. Úgyhogy itt van a kis spatula, amivel bele kell rakni ebbe a tartóba a DNS-emet. És így ennyi. Szóval, itt van a MyHeritage felhasználóm, és ez az alkalmazásban van, nagyon-nagyon izgulok. Nagyon izgulok, jó. Nem ismerek oda nézni elsőre, csak töltse be. Jó, betöltöttem. Oké. Elvileg kéne valami videót kiadnia. Nem bele végignézni. Jó, próbáljuk meg az e-mailen keresztül. Meg akarom nézni ezt a videót. Csinált egy... Nyilván előre megnéztem, hogy mire kell számítani. És kell lenni egy videónak. Igen, áttekintő videónak a... Igen, itt van. Fölnyomom a hangot. Kezdhetjük? Nem is magyar vagyok, basszus. Na, itt van a török. Észak és Nyugat-európai. Ez nagyon durva. Közép-Ázsia. Mondtam. Két további etnikum. Úristen! Nagyon izgalmas, úristen! Aj, tiszta hülyének érzem magam. Jó. Akkor nézzük meg a részletes becslést. Éreztem. Jó. Szóval 63,8%-ban vagyok európai, ami kvázi egy kicsivel több, mint a fele. De végül is akkor ez így megvan az a vonal. Balkáni 46%-ban. Ez Bosznia, Románia, Bulgária, Görögország és ugye az kisebb balkáni országok. Egy picit belenyúlik Magyarországba is. Igen. Jó. Aztán van Észak- és Nyugat-Európa. Észak- és Nyugat-Európa 16,4%, azért ez elég sok. Nagyon durva. És ezen belül Észak- és Nyugat-európai 15,3%, és Finn 1,1%.
Ez jelenti Németországot, ez az észak- és nyugat-európai, ugye akkor Hollandiát, Belgium, Franciaország, Svájc. Ugye ez valószínűleg a német vonal a családban, ugye a Jung név, én erre tudok gondolni. Annyira durva, erre nem gondoltam volna. Na hát, és amit én megtippeltem, mert éreztem, hogy lesz, az az askenázi zsidó. Mirtil drágám, igen, ezt most itt neked küldöm, mert ő nagyon nevetett rajta, hogy csak 1,1% is lesz benne. Igen. Hát jó. Menjünk rá, mit dobni. 1,4%, amúgy azért ez is sok számomra. Ugye ez inkább az európai része itt a zsidóságnak, de ezt olvasok el, mert erről nem tudok sokat. Az askenázok azon európai zsidó diaszpóra, akik eredetüket Németországra vagy Franciaországra, illetve a később a keleti terjeszkedés után Lengyelországra, ugye szláv országokra vezetik vissza. A tradicionális házassági szokások és a környező kultúráktól elszigetelődés miatt az askenázi zsidó populáció genetikailag nagyon zárt. Hát ez nagyon érdekes. Na, de akkor menjünk Ázsiára. 36,2%. Nyugat-Ázsia, abból 32,5. Ez jelenti ugye Törökországot, Azerbajdzsán, Irán, Irak, blablabla, itt igen. Ennek nagyon jó kis dallama volt. A mai Irán és Törökország népe genetikai örökségét az ősi perzsákra vezeti vissza, főleg a török etnikumúak. Izgalmas, jó, hát ez meg van igazolva akkor a török vonal, bár mondjuk azért meglepődtem rajta, hogy csak 36,2% az ázsiai rész. Valószínűleg sokkal dominánsabb a DNS-emben akkor az európai. Tök érdekes. Közép-Ázsia. Na ez amúgy nagyon durva. Eredetüket a nomád törzsekhez vezetik vissza. Közép-ázsiai sztyeppén kóboroltak. A hunok, a mongolok végül is reális. Szóval ebbe beletartozik Kazaksztán, Kirgizisztán, Tadzsikisztán, Afganisztán, az a belső ázsiai terület. Na, hát srácok, ennyi lett volna ez a videó. Remélem, hogy tetszett nektek, és érdekesnek találtátok. Én nagyon-nagyon vártam már az eredményeket. Nagyon kíváncsi voltam rá, hogy mi lesz. És javaslom egyébként nektek is, hogy nyugodtan csináltassátok meg, mert tényleg nagyon, nagyon érdekes és tök izgalmas. Természetesen várjátok meg, amíg vannak akciók, bár mindig vannak akciók a weboldalukon. Több cég is dolgozik ilyesmivel. Én azért választottam őket, mert nekik volt a legolcsóbb a programjuk, már amennyire 16 000 forintot olcsónak lehet nevezni. Ez természetesen az a 16 a szállítással volt, ha jól emlékszem. De mint mondtam, a pénzért elég szép, igényes csomagolást, meg minden egyebet kapsz, úgyhogy tényleg. Na, hát ennyi lettem volna mára. Ha szeretnétek még hasonló videókat látni, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és nem sokára találkozunk. Sziasztok!